Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a 3-as kapcsolatban lévőknél. Régen csináltam, úgyhogy már azt hiszem éppen ideje az én nézőpontom szerint, vagy ahogyan én készítem ezt. Van az együtt élő páros, akik a mindennapjaikat a családjukban, az otthonukban együtt élik, és van az a páros, akik energetikailag együtt vannak, de nem élik együtt a közös otthonban az életüket, és van a középső személy, aki mindkét kapcsolatban ugyanaz. Tehát ezért van 3 személy, én így olvasom, és akkor kezdjünk is hozzá, lássuk, hogy mi a helyzet azoknál, akik együtt élnek. Hogy van az ő kapcsolatuk? Mit lehet tudni az ő kapcsolatukról? Mit lehet tudni az ő kapcsolatukról? Kiesett a veszteség lapja, úgyhogy már túl jól vannak, úgy látom. Úgyhogy keverem most közben. Na lássuk, mit lehet tudni az ő kapcsolatukról? Hogy vannak ők, akik együtt élnek? Hát úgy látom, hogy az akadályt a családi minták, a családi kötelék jelenti, tulajdonképpen a család. Ez van, akinél azt jelenti, hogy van ugye közös család, közös gyermek, és az irántuk érzett felelősségérzet, hát ugye ez a felelősségérzet, ez azt hiszik az emberek, hogy az a felelősségérzet, hogy adok neki enni, lakást, autót, azt hiszik, hogy ez a felelősségérzet. Miközben esetleg nyomorékát teszem lelkileg, mert olyan elvárásai vannak, hogy ő ne vegye észre, hogy micsoda energiák uralkodnak mondjuk a szülei között, és közben ő, hogy nem akarja észrevenni, ezért ő mindenféle a lelki betegséget összeszed, ami megnyilvánulhat akár ilyenbe is, hogy bulimiás lesz, vagy anorexiás lesz, vagy olyan magába forduló személyiség, akit aztán kiközösítenek, és nem értik a szülők, hogy azért lesz ilyen a gyerek, mert nem akar tudomást venni az otthoni dolgokról, de olyan is előfordul, hogy azért lesz valaki rövidlátó, vagy hallássérült, vagy halláskárosult, mert nem akarja hallani azt, ami körülötte történik. A másik nem akarja látni, ami körülötte történik, nem akarja észrevenni. És ezt ha hiszitek, hanem ez tényleg így van, és ez felnőtteknél is. Tehát amikor ilyen, vagy allergia például azért alakul ki felnőtt korban, amikor korábban soha nem volt neki olyanja, mert elkezd így tiltakozni a szervezet. Na most, ezt csak példaként soroltam el, hogy ilyennekkel találkoztam én már, hogy így reagál a test arra, hogy nem akarunk tudomást venni azokról a háttérben meghúzódó energiákról, amit mindenki érez, csak hát a felszínen mást mutatunk, mert hát mit szólnak hozzá. És azért van ez a rengeteg lelki problémás ember, és rengeteg rossz házasság, mert nemzedékek óta ezt a mintát követjük, és itt is még az látszik, hogy de hát mit szól a család, és itt nem csak ugye ebben az esetben lehet az, amit mondtam, hogy a saját gyerekeik, de lehet az is, hogy a tágabb család, hogy mit szól a tágabb család, mit szólnak a rokonok, mit szólnak az ismerősök, mert hogy a családnak a hűséghez, a családhoz való elköteleződés, az nyilvánvalóan nem egészséges, nem jó. És lehet ennek az a megnyilvánulása,
hogy másik félnek is van már kívülálló kapcsolata. Nem csak ez. Tehát itt az, hogy ennek a párnak, ennek az együtt élő párnak az élete a szörnyű, mármint energetikailag értem én a szörnyűt, meg egyébként is valószínűleg, tehát hogy azért itt már ez megnyilvánulhat a mindennapokban is, de energetikailag szörnyű, az úgy is lehet, hogy mind a két fél elkezdett kívül máshol keresni kapcsolatot. És például amikor azt hiszük, hogy nem tudnak a gyerekek arról, hogy kívül van egy kapcsolatunk, ők sokkal jobban érzik, hogy az egyik szülő, vagy a családban az a valaki, az már nem ide hűséges, mert nekik jobbak ezek az antennái. És itt akkor megint visszautalnék arra, hogy hiába akarjuk előlük ezt eltitkolni, ők érzik, és akkor így betegítjük meg. Szóval amit mondanak például, hogy a gyermek 7-8 éves koráig az összes betegsége az az anyjának a lelki traumája miatt van. Minden. És ez valószínűleg az eddigi tapasztalásuk alapján ez így is van. Szóval ahol ilyen problémák vannak, például az, hogy a kisfiúknál gyakori, vagy hát kisgyerekkorban gyakori a fülbetegségek, hogy gyakran megfázik, gyakran beteg lesz. Az mind az édesanyától jön. Az édesanyának a problémái azok, amiket nehezen él meg a gyermek. Ő érzi, átveszi. Még az a köldögzsinór, tudjátok, az még megvan. Azt mondják, hogy 7-8 éves korig az még úgy energetikailag működik, és ott veszi át. Tehát ezt hiába vágják el, az energetikai köldögzsinór ott van. Na nézzük ezt a ellenséget, hogy mi itt az akadály, mit akadályoznak itt meg. Mit akadályoznak itt meg ezek a lehetségesnek tartom, hogy a társ, az együtt élő társ az, aki ehhez a tradíciókhoz, vagy az ő saját hitrendszeréhez, és annak a szokásrendszeréhez fogalkörömmel ragaszkodik, és ő az, aki úgy gondolja, hogy még mindig lehet újat vinni ebbe a kapcsolatba. Na, nézzük a betegséget. Nem csak a kapcsolathoz ragaszkodik fogalkörömmel, hanem azt hiszem, hogy ahhoz is, hogy az, ami anyagilag vagyonfelhalmozva lett, vagy érték, ami neki érték, az ne veszítsék el. Igen. Nézzük most ezt a látogatást. Lehet, ugye, mint mondtam, hogy itt azért lehet, hogy a társnak is van az életében valaki, vagy legalábbis, ha nem is ilyen módon harmadik fél, de van neki az életében egy olyan valaki, akinél le tud nyugodni, aki mellett úgy meg tud pihenni, és ezeket az indulatait, ami benne vannak, azokat ki tudja adni, ki tudja beszélni. Szóval lehet valaki az életében, aki nem biztos, hogy még, inkább így mondom, hogy még nem biztos, hogy harmadik fél,
vagy negyedik fél, de az olyan pillanatnyilag, akivel ezt így akinek el tudja mondani, meg tudja élni. Ha nézzük akkor azokat, akik nincsenek együtt, azok, akik nem élnek együtt, hogy náluk mi a kapcsolat jelenlegi állása, hogyan állnak ők, hát azok, akik nem élik a mindennapjaikat együtt, az ő kapcsolatukról mit tudhatunk meg, ez most a kérdés, hogy itt a hármas kapcsolatban ők hogyan tudnak meglenni, vagy hogyan vannak el. Hát láthatólag ők másféle módon találkoznak, mint ahogy korábban. Lehet, hogy mostanában már ritkábban, vagy nem biztos, hogy már olyan, hogy nem biztos, hogy már csak a szenvedélyre koncentrálnak. Lehet, hogy amikor ők találkoznak, akkor már úgymond normális életet gyakorolják. Valahogy most ez jön, tehát, hogy így nem csak arról van szó, hogy akkor találkoznak és lerángatják egymásról a ruhát, hanem közösen dolgoznak, vagy tevékenykednek valamit, és akkor ezzel úgymond csiszolódnak, és egy közös életet élnek valamilyen módon, valamilyen szinten, és láthatólag itt ezen valamelyik ők nagyon is elgondolkodott. Na nézzük itt a tolvajt. Úgy tűnik, hogy a társ részéről a harmadik személy, aki itt van ebben a kapcsolódásban, ő lehet, hogy már nem párkapcsolatban gondolkodik, és lehet, hogy ő már tudomásul veszi azt, hogy ő csak egy harmadik személy, és nem is biztos, hogy akarja ezt folytatni, és lehet, hogy ezért van ez a szokásváltozás, mondjuk így, hogy ő már nem biztos, hogy akarja ezt. Bár az is lehetséges, hogy időről időre azért fölvillan benne az, hogy de jó lenne, de aztán lehet, hogy olyan régóta tart már ez az állapot, hogy tulajdonképpen elfogadta azt a tényt, hogy hát ez egy ilyen kapcsolat volt, aztán ennyi. Na nézzük a gondolatot. Én itt viszont azt érzem, hogy a középső személy részéről van egy olyan kitartó gondolat, hogy fél, hogy a köztük lévő távolság, vagy ha nő a távolság közöttük, akkor a harmadik személyben a vágyak azok kialszanak. Pontosan az, ami itt látható, hogy arra gondol itt a középső személy, hogyha túl soká vannak távol, akkor itt kiüresedik. Hogy ez most, hát azt mutatják a lapok, hogy fél attól, hogy ez lesz a következménye, miközben a harmadik személy meg már pontosan ebben az energiában van, hogy ő belátja, vagy ő úgy gondolja, hogy ideje belátni, hogy ebből csak ennyi hozható ki, és akkor lehet, hogy ő azért is viselkedik így, hogy változzon meg a kettőjük szokásrendszere, vagy az együtt töltött időnek az eltöltési módja,
hogy ezt valahogy ebbe az irányba terelje, hogy ez csak ennyi volt. Na lássuk akkor, hogyan gondolkodnak egymásról, mit gondolnak egymásról itt a kapcsolat tagjai, akik együtt élnek, az ő kapcsolatokban kérdezem, hogy az együtt élő pár hogyan gondol egymásra, kettőt kérek, és először a társ hogyan gondol a középső személyre, mit gondol, amikor rá gondol, milyen gondolatai vannak, és a középső személy a társára hogyan gondol. Hát úgy látszik, hogy a múltban lehet, hogy jobban tudtak volna, vagy jobban tudtak megbeszélni dolgokat, mint ahogy most, vagy legalábbis ha beszélnek, akkor lehet, hogy a múltat emlegetik fel, hogy emlékszel, mi amikor ide mentünk, meg amikor ezt csináltunk, tehát, hogy a kommunikációjuk erről szól, vagy amikor a gyerek ilyen, meg ezt csinált, meg olyan volt, tehát, hogy így ez a látszat kommunikációtnak érzem én, de most az ajándékra kérnék szépen. Igen, erre gondoltam, ami most itt kijött, hogy elhazudják az igazságot, elhazudják azt, hogy mit veszítettek már a múlthoz képest, és ezt ilyen látszat valósággal fedezik, ami hát kész katasztrófa. Na nézzük az üzenetet. És valahol itt a társ érzi és gondolja, hogy itt azért van harmadik személy, vagy volt, lehet, hogy tudja, hogy volt már itt harmadik személy a középső, vagy a társánál, és vagy a sajátját akarja titkolni, de az a lényeg, hogy itt gyakran torkollik ez a beszélgetés vitába, amikor is fölhánytolgatják egymásnak a megcsalást. Tehát itt én azt érzem, amit már korábban is elmondtam, hogy amikor kiderülnek ilyen harmadik fél egy kapcsolatban, gyakran ugye a családot hát tartsuk egybe ezzel a hazugsággal, maradnak együtt, valójában félnek, mind a kettő fél attól, hogy most elengedni az anyagi vagyont, fél attól, hogy ő neki önálló életet felnőttként kellene élni, felelősséget kellene vállalni a saját életéért, fél attól, hogy ő felnőtt módra éljen, akár egyedül, akár valaki mással, de a lényeg az, hogy olyan döntéseket hozzon, aminek a következményeit viselni kell. A felnőtté válás az valójában ezt jelenti, hogy képesek vagyunk viselni a döntéseink következményét, és nem maradunk benne egy kapcsolatban. Tehát amikor egy harmadik fél, egy harmadik személy beérkezik egy meglévő párkapcsolatba, akkor ott éppen nem viseljük a következményét, ugyanis amikor a párkapcsolatot létrehozzuk, akkor amellett döntünk, hogy mi vele vagyunk többnyire, mivel több nejűség nincs Magyarországon, legalábbis hivatalosan, és nem is nagyon szoktak úgy dönteni a párok, hogy oké, akkor mi csak ilyen lazán vagyunk, és ez egy eredendően nyitott házasság, vagy nyitott párkapcsolat, hanem általában kényszerűségből valamelyik mondja, hogy jó, hát akkor ez egy nyitott kapcsolat, de nem erről szokott szólni. És itt az a bevett gyakorlat, hogy amikor kiderül, hogy van harmadik, akkor valamilyen ilyen döntésünkért nem vállaljuk a felelősséget.
És ez a valódi felelősségvállalás, és nem az, amit az előbb mondtam, hogy adunk enni egymásnak, meg hogy tudunk ruhát venni, mert amikor már ezért vagyunk együtt, az bizony egy anyagiassági alapon működő üzlet. Az egy üzleti szerződés, ez egy üzleti kapcsolat. Lehet ezt mindenféle szép köntösbe öltöztetni, ettől még üzlet. És üzleti alapon maradunk együtt, és se annak semmi köze se a családhoz, se a gyerekhez, ott tiszta üzletről van szó, és akkor ezt így nem is folytatom tovább, mert ez valószínűleg sokaknak sérti a fülét, de valójában ha kinek sérti a fülét, az azért, mert ő pontosan ugyanezt éli meg. Én legalábbis, amikor mielőtt elváltam, akkor előtte mondtam, hogy na ezért én, mivel hogy üzletnek tekintettem már sok évtizeddel ezelőtt is ezt a dolgot, akkor is mondtam, hogy üzletből nem. Tehát azért nem maradok itt. És akkor nézzük a középső személy. Hát ő úgy gondolja, hogy ő neki hazudik a társa, hogy semmit nem mond igazat. Na nézzük a özvegyasszonyról, mit tudhatunk meg, hogy őt becsapja. Bizony a pénzzel is becsaphatja. Tehát a középső személy pontosan tudja azt, hogy hazudik az anyagiakra vonatkozóan neki a társ, hazudik arra vonatkozóan, hogy értékes, ez a kapcsolat értékes a számára, miközben ő neki meg azt mondja, hogy őt érzelmileg magára hagyja, hogy nem törődik az ő érzelmeivel. Ez a tipikus manipulatív kapcsolódás, amikor olyanokat mond egyik a másiknak, amivel hát érzelmileg sarolja, de valahol itt a középső személy tudja, hogy itt ez így nem igaz. Illetve jobban mondom, csak fél tőle, nem látja még bizonyítva, de valószínűleg, na most nézzük, mit jelent itt a féltékenység. Igen, erre gondoltam, ezért álltam meg a mondata, hogy a valószínűleg nem akar még nem akar ezzel szembenézni. Igen, nincs még készen arra, hogy ő ezt beismerje, hogy tényleg becsapják őt, hogy tényleg manipulálják, és ő erre nincs készen, ezért csak eljátsza ezt a félelmet, hogy jaj, félek attól, hogy a másik személy engem, vagy hogy mit csinál velem, miközben azért ő valahol tudja, sokat gondolkodik azon, hogy ez így nem normális, ez itten beteges, de itt még az látszik, hogy ő fél attól, hogyha ő ezen a gondolkodás módján változtat, akkor ő anyagilag kisemmiződik. Ő elveszti minden dolgát, és az ikerlángoknál azt hiszem ott csináltam egy videót, ahol elmondtam, hogy például az ikerlángok esetében az egyik ilyen teszt, hogy hajlandók vagyunk-e az anyagi biztonságunkat, jólétünket feláldozni az ikerláng kapcsolódásért. Mert ha nem vagyunk hajlandók, akkor nem lesz semmi változás az életünkben, illetve olyan változás lesz, hogy rosszabb lesz az életünk, mert meg akar tanítani bennünket az univerzum arra, hogy az anyagi dolgokhoz, a földi testhez, a földi vagyonhoz ne ragaszkodjunk, hiszen amikor meghalunk, mindent itt hagyunk. A testünket, a vagyonunkat, mindent. És nagyon sokan azt hiszik, hogy attól, hogy majd emlékeznek ránk, akkor én itt valami nagyot hozok létre, és akkor én valaki leszek, és oké, hogy ezt gondoljuk, de például ott vannak az atlantisziak,
ki emlékszik rájuk, vagy a maják, vagy akármelyik nagy társadalmak, amelyek tényleg 100 000 évekig éltek, és láthatóan, vagyis hogy bizonyíthatóan sokkal tovább fönnállt a civilizációjuk, mint amilyen most. És ők ott honnan tudjuk, tudunk-e róluk bármit is, hogy volt ott egy Pista, Jóska, Sándor? Nem tudunk. Semmit sem, tehát, hogy ez egy ilyen illúzió, ez is. Az egész élet, a földi emberi létezés az egy illúzió, és ez az, amit érdemes lenne átgondolni, hogy ez az illúzióért mit áldozunk be. Itt például a lelkét beáldozza. Na mindegy. Szóval ezek ilyen olyan kérdések, amik így felmerülnek bennem, ami nem kell egyetérteni vele, de azért érdemes elgondolkodni, és hogyha valaki úgy érzi, hogy ez ő vele benne visszhangra talál, akkor van érdekes. Van olyan dolog az életében, amit hasonlóképpen át kell gondolnia, és döntést kell hozni, mert, mint mondtam, a felelősségvállalás tulajdonképpen a döntéseinknek a következményeit kell viseljük, ez a felelősségvállalás az életünkért. Megnézzük akkor, hogy hogyan gondolnak egymásra az a pár, akik nem együtt élik a mindennapjaikat. Kettőt kérek itt is, először a középső személy, hogy gondol a harmadik személyre. Hogy gondol a középső személy a harmadikra, és a harmadik személy a középsőre. Nos, hát a középső személy szeretné, hogyha a köztük lévő távolság az megszűnne, hogyha felvállalhatná nyilvánosan ezt a kapcsolatot. Még érdekes. Ilyen gondolatok vannak. Vagy esetleg azt gondolja, hogy a harmadik személy erre vágyik. De mindjárt megnézzük, hogy akkor a tolvajról itt mit tudhatunk meg. És a katonatisztről. Hát igen, szóval, hogy szeretné, hogyha a kettőjük között a távolság az anyagi okok miatt ne legyen. Tehát ne legyen úgy értem, hogy az anyagi okok ne késztessék őket arra, hogy távol legyenek egymástól, hogy ne legyen ez a kettejük között ez vagy elhidegülés, vagy fizikai eltávolodás, amikor pedig nem ez a vágyuk. Tehát, hogy mind a ketten, legalábbis ő úgy gondolja, hogy ők arra vágynak, hogy együtt legyenek, a vágyaikat együtt megéljék, és ő nagyon szeretné, hogyha valami új korszak indulhatna, ahol az ő szenvedélyes érzései is megnyilvánulhatnának, mert hogy itt az látszik, hogy meglehetősen erős érzelmekkel van a harmadik személy iránt. Miközben a harmadik személy igyekszik magában kioltani a szenvedélyt. Na nézzük akkor a veszteséget. Igyekszik a vágyat elcsitítani magában. Nézzük még a szerencsétlenséget. Itt ebből én arra következtetek, hogy
ő tulajdonképpen itt nekem most az jött egyből, ahogy én kiraktam itt a féltékenységet és az állandóságot, meg a szomorúságot és a szerencsét, hogy fél attól, hogy a sors megbünteti őt vagy őket, hogyha megszegi azt a 10 parancsolatot még tovább is. Tehát itt valamiféle olyan félelmet érzek benne, hogy ne kívánd a másik párját, feleségét, házát. Ugye tudjátok, a 10 parancsolatnak van ez a fajta, vagy ez a parancsolata, amikor ne kívánt a másiktól semmit sem, ami az övé, semmit, ami se a feleségét, se a házát, se az értékét, se a barmát, se semmilyen értéktárgyát, ami az övé. És ő, úgy látom, hogy ő viszont ezért igyekszik magában vagy azt gondolja, hogy ezért ezt a szenvedélyt, ami benne van, az ez van a dolgok hátterében. Tulajdonképpen lehet, hogy belátta, hogy azért az ilyen típusú viszony az nem vezet jó eredményre, vagy pedig az történt, hogy ő végre kezdi értékelni magát, és akkor már nem úgy gondolja, hogy ettől ő azért többet érdemel, mint egy pótkerék a biciklin, tehát hogy így ennek ilyen két oka lehet. De minden esetre az látszik, hogy itt ez összhangban van a középső személy és a harmadik személynek a gondolatvilága. Ők mind a ketten valamiféle tisztulást vagy gondolnak, vagy abban reménykednek, arra vágynak, hogy valamiképpen tisztuljon a kettejük kapcsolata. Így gondolnak egymásra, és mint ahogy ott az előbb láttuk az ő jelenlegi kapcsolatuknál, hogy megváltozott, és ez nagyon passzol ahhoz, amit ők gondolnak most jelenleg. Más-más dolog van a háttérben, de úgy látom, hogy mind a ketten azt gondolják, hogy ez így lenne helyes. Na nézzük akkor, hogy hogyan éreznek egymás iránt. Mit éreznek egymás iránt a párok? Először az együtt élő párkapcsolatban élőknél néznénk meg, hogy mit éreznek egymás iránt, kettőt kérek, és először a társ hogyan érez a középső személy iránt. Ezt kérdezem, a társ hogyan érez a középső személy iránt? És a középső személy hogyan érez az együtt élő társa iránt? Hát az együtt élő társ, ő úgy gondolja, hogy nem tudom miért ez a lelki topronty jön most, tehát hogy a nagyon negatív gondolata van, vagy érzése van így a középső személlyel kapcsolatosan, ahogy lelkileg, vagy agyilag, így szoktuk mondani, hogy agyilag zizi az illető. Na nézzük a szerencsétlenséget. És a lelkészre is kérek. Mert azt hiszem, hogy úgy látja a középső szemét, hogy az a régi, a múlthoz képest nagyon megváltozott, és bizonytalan abban is, hogy mennyire elkötelezett ezzel a kapcsolattal összefüggésben, vagy pedig mennyire
van benne már normális, tiszta érzés, de itt nagyon ezt érzem, hogy ilyen, tudjátok, ilyen lenéző érzést érzékelek belőle. Olyan, amikor így, őszintén azt mondjuk a másikra, hogy ez egy hülye. Szóval, hogy így, nem tudom, szóval ezt érzem, amikor ez a lenézés is benne van ebben ez a lelki toporontyba, ebbe a szóba. Hát nem mondanám, hogy ez egy szép érzés a részéről, míg a középső személy pedig azt látja, hogy ő nem hátat kell, hogy fordítson ennek az egésznek. Nézzük itt a szerencsét. És az özvegy férfi. Elképzelhető, hogy hogy a másik hogy gondolkodik róla, itt a középső személy ezt tudja. Olyan, mint hogyha azt érezni, hogy ez a ilyen kitartás, ez a nagyon, hát ugye ezt szokták rá mondani, hogy toxikus, de én ezt nem szeretem, tehát ez a túlzásba vitt kitartás, ez a túlzásba vitt ragaszkodás, ez olyan gondolatokat indított el benne, például, hogy a hittel kapcsolatosan, és lehet, hogy ezt mondjuk a másik fél ki is nyilvánította neki, hogy ez micsoda hülye ezért, mármint bocsánat megint, tehát hogy azt a negatív véleményét, amit az előbb mondtam, hogy azt érzékelem. És olyan, mint hogyha ez itt a középső szemét ez letörné, mert hogy ő valóban nagyot változott. Itt jól érzi az együttélő társ, hogy a régi önmagához képest ő hatalmasat változott. És lehet, hogy például így a hit felé fordult, és ezért a többiek mondjuk lenézik, mert olyan módon teszi ezt, ahogy a másikaknak, vagy a környezetében élők ezt el se tudják képzelni. De amikor ilyesmi történik, hogy furcsán kezd a párunk, a társunk viselkedni, azt szokták mondani, hogy elfejlődnek egymás mellett. De ez az elfejlődés, ez valójában abból is ered, hogy már alapban nem voltak ők egy hullámhosszon, csak például valamilyen érdekszövetséget kötöttek. Lehet, hogy azért kötöttek érdekszövetséget, mert mind a kettő éppen szomorú szakításon volt túl, és akkor mind a kettő gyászolt, és ez volt az érdekszövetség alapja, hogy akkor nagyon gyakran előfordul, hogy két gyászoló szerelmi bánatos ember, akkor egymást sebeit nyalogatják, vagy a saját sebeiket úgy nyalogatják, hogy a másik meg közben asszisztál hozzá. Szóval, hogy és akkor így tudnak, ez is egy érdekszövetség, meg az is egy érdekszövetség, amikor például valaki ki akar kerülni a szülői házból, de önállóan nincs meg hozzá a bátorsága, és akkor keres hozzá egy olyan partnert, aki alkalmas volt rá, és akkor ez nagyon hamar kiderül, hogy hát ez nem működik, és akkor elkezdenek egymástól elfejlődni, más irányba fejlődni, és emögött tulajdonképpen nagyon sokszor az van, hogy a tudatszintjük más.
alapvetően más volt a tudatszint, csak akkor éppen mind a ketten a gyász tudatállapotában voltak, ami hasonló fázis vagy hasonló szintre tette őket, de amikor normalizálódik a helyzet, akkor kiderült, hogy ők nagyon-nagyon nem egy tudatszinten vannak, és itt most a középső személynél érzem azt, hogy ő elkezdett fejlődni, és egy darabig biztos húzzák vissza a társ, de egy idő után lehetetlen, mert ő már nem tud le alacsonyodni arra szintre, és akkor ez most nem tudom másképp kifejezni, csak mondjuk számokkal tudom ezt érzékeltetni, tehát a gyásznak, az apátiának a szintje az egy 30-as tudatszintnek felel meg, a félelem, amikor ők félnek önállóan kapcsolatot létesíteni, akkor az a 100-as tudatszint, és amikor így elmúlik a félelem, azt fel tudják dolgozni, akkor lehet egy 125-ös tudatszint, de elkezdett fejlődni a középső személy fölment egészen a büszkeség szintjére, ami 175-ös érték, és a társa meg ott maradt a 125-ösön, és akkor már nem tud. De ha például a középső személy egy ikellán kapcsolódásba kerül, ott rögtön sokkal magasabb szintet él meg, és onnantól kezdve ő már nem tud visszamenni a társa 125-ös szintjére, órákra, percekre, rövidebb időszakokra, de minél jobban erősödik egy ikellán kapcsolódás, ő már nem fog tudni azon a szinten létezni, és a társ meg ilyenkor csak azt tudja. Na most például az ikelláng kapcsolódásnál ez nagyon lényeges, hogy ezt megértsék mindenki, aki ilyenben van, mert hogy ennek aztán mindenféle következménye is van. Hát erről tudnék én beszélni azokkal, akik ezt kérik, de itt az a lényeg benne, hogy itt a középső személy láthatóan ő más irányba fordult, és nem tudnak ezzel mit kezdeni a környezetében lévők, mint ahogy a középső személy meg nem tudja. Mert hogy ezt, amit most elmondtam, nagyon-nagyon-nagyon-nagyon kevesen tudják. Ezt én hoztam össze a különböző ismeretek összefésülése révén ébredtem rá, meg a saját tapasztalatok és az emberek, akik hozzám fordultak, azoknak a tapasztalatai alapján. Tehát ezt nem fogja tudni elmondani más, hogy ez miért így van, miért így éljük az életünket, és ez mind rezgés szinttel függ össze, és ez a kulcsa annak, hogy ők nem fognak tudni együtt élni, dönthetnek úgy, hogy kínlódnak, és kínlódnak egy darabig, aztán majd érkezik egy pont. Na lássuk akkor, hogy a másik kapcsolódásban mi a helyzet, hogy ott milyen érzések vannak. A középső személy és a harmadik személy között milyen érzések vannak, erre vagyunk kíváncsiak. 2-2 lapot kérek, és a középső személy először hogyan érez a harmadik személy iránt. Mit érez iránta? És a harmadik személy a középső személy iránt. Hát, a középső személy úgy éli meg, hogy ő az isteni társa. Tehát, hogy őt valószínűleg az égiek küldték neki, mert ő így éli meg. Na lássuk akkor, mi ez az állandóság. És a özvegyasszony.
azt akartam mondani, hogy ahogy az előbb kiraktam ezt az állandóság és özvegyasszonyt, az egy olyan nagyon szép energia volt, olyan áhítattal teli érzés, ahogyan rágondolt, hogy őt az égiek küldték neki, ez olyan áhítattal teli volt, nagyon szép, még most is érzékelem. Nagyon szép érzés, olyan úgy éli meg, úgy érez itt a harmadik személy iránt, és annak ellenére, hogy itt a beszélgetések és a köztük lévő kapcsolódás nem akadálymentes, mégis fél attól, legalábbis sokat gondol rá, hogy fél attól, hogy a múlt megismétlődik. Lehet, hogy itt arra gondol itt, hogy a múlt megismétlődik, hogy nem, amit az előbb elmondtam a másik társával kapcsolatosan, hogy ott nem volt tudatában ő annak, hogy az egy érdekszövetség volt annak idején, és hogy az eleve nem arról szólt, hogy ők egy hullámhosszon lettek volna, hanem valami olyan szituáció hozta őket össze, amiben már kódolva volt az, hogy nem lesz jó. Itt viszont egészen másként éli meg ezt a kapcsolatot. Láthatólag fél attól is, hogy a reményei, amelyeket ő ezzel a harmadik személlyel táplál, vagy az harmadik személy iránt táplál, azok nagyon távoliak és nagyon nehezen megvalósíthatók, mert ott vannak akár a szokásbeli különbségek, de mindenféle más társadalmi különbség is lehet. Viszont ez az érzés, amit itt éreztem, ez az áhítattal teli szeretet, vagy én nem is tudom, hogy hogyan vagy minek nevezzem ezt, ez egy nagyon biztató. Hogyha nézni, akkor azt tudnám erre neki mondani, hogy ez egy nagyon pozitív alap, nagyon biztató alap arra, hogy ennek a kimenetele nem olyan lesz, mint a másiké volt. Na, és akkor a középső, vagy a harmadik személynek a középső személy felé az érzései, hát az egy új szomorúságot ismertettek meg vele, egy új fájdalmat. Lehet, hogy itt a harmadik személy, mint ahogy az előbb láttuk, hogy ő úgy gondolja, hogy nem méltó a kettejük kapcsolatához az, hogy ők becsapják a jelenlegi társát, és ez a lemondás, ez egy újfajta fájdalomérzés, egy újfajta szomorúságérzés. Na nézzük itt a gyermeket, vagy mit tudhatunk meg erről. És akkor még a fájdalom, a szomorúságra is kérek, igen. Igen, tehát itt azt mondja, hogy az, hogy ők a találkozások azok elmaradnak, vagy azoknak a tartósága, a kitartás emellett, hogy találkoznak, az is fájdalommal jár, meg az is, ha nem. És ez az újfajta, amit ő korábban mondjuk nem nagyon tapasztalt meg, vagy amit ő korábban nem biztos, hogy képes volt. Na, ez a szeretetnek az a minősége, amikor annyira szeretek valakit, hogy őt nem akarom olyan helyzetbe hozni, hogy ő neki kelljen meghasonulni magával, hogy ő neki kelljen a saját erkölcsével szembe kerülni. Mert például látható, hogy itt a középső személy azért
nem egy léha. Tehát ez a kirakás most nem egy olyan középső személyről szól, aki egy léha 20 vagy ő 20 nőt szédítő valaki, vagy 20 szat futtat egymás mellett, és akkor minden nap mással randizok. Tehát ez nem egy ilyen fajta kapcsolat, hanem itt ennek a középső személynek van egy valamiféle erkölcsi tartása, vagy erkölcsi világnézete, és itt a harmadik személy nem akarja őt abba a helyzetbe hozni, hogy ő saját magával ilyen szempontból konfrontálódjon, és ezért inkább azt mondja, hogy hát, amit az előbb is láttunk, hogy legyen másképp, hogy legyen másféle szokásunk. De hát ez látszik is, hogy változnak, mind a ketten változnak, mind a kettejükben történnek így átalakulások. Ő nála is, meg nála is. Na, jó, megnézzük, hogy akkor hogyan alakulnak a kapcsolatok a következő időszakban, 1-2 hétben, amíg újra megnézzük, mit tudhatunk meg az együtt élő pár kapcsolatáról a következő 1-2 hétben, hogyan alakul, mit tudhatunk meg róla. Hát itt, ahogy az elsőnél is kijött, itt is kijön, hogy a kapcsolatuk az szörnyű, az beteges, az csak a legfeljebb a testi vágyak működnek, vagy pedig az a fajta vágy, hogy egyáltalán legyen kapcsolat, vagy mint az előbb is mondtam, hogy ha van család, van közös, akkor pedig, hogy azokat ellátni és azokról gondoskodni. Nézzük itt a betegséget. És a vágyat is, kérnék szépen. Hát nagyon sokat morfondírozik, vagy dilemmázik itt a középső személy. Én úgy látom, hogy beszéljen-e és miről beszéljen itt a családban, illetve az is látszik, hogy itt a hétköznapi szokásaik is olyan módon kiüresednek, hogy tulajdonképpen csak mint hogyha a kötelesség tartaná össze őket, tehát ahol hivatalosan házasságban élnek, akkor ott ez a házastársi kötelesség tartja őket össze, ha pedig nem, akkor pedig például az a fajta erkölcs, hogy hát én azt ígértem, hogy, és akkor azért vannak együtt. Nem az látszik, hogy itt jó irányba változnának a dolgok. Azt hiszem, ez tipikusan az időhúzás ideje, vagy ez azt mutatja. Lehetséges, hogy itt az ünnepek közeletti miatt van itt, hogy mindenki elfedi a dolgokat, és hogy, mert ugye azt azért tudni kell, hogy így az ünnepek előtt nagyon kevesen állnak bele így szakításba, ellenben az ünnepek után annál inkább, ez a statisztika ezt mutatja, tehát ott januárban meg szokott ugrani a vállások és a beadott vállókeresetek száma, ilyenkor meg lecsökken, tehát ez így
ezek a statisztikai adatok, de itt is valami ilyesmit érzékelek, és nem véletlenül jutott most ez eszembe ez a gondolat, úgyhogy itt valami ilyenre lehet számítani. Én azért minden esetre ünnep ide-oda azért azt javaslom, hogy amit korábban itt a videóban, a korábbi részeknél elmondtam, azt érdemes mérlegelni, érdemes eldönteni, hogy érdekkapcsolatban maradok-e, vagy sem. Az milyen megalázó már, amikor az ember kénytelen magának hazudni arról, hogy én egy érdekkapcsolatban élek, hogy én egy kitartott vagyok, vagy hogy ezért azért úgy bánnak velem, ahogy. Én nem soká tűrtem ezt el, úgyhogy ezt csak azért mondom, hogy átéltem, de mindenkinek a maga döntése. És akkor megnézzük a középső személy és a harmadik személy kapcsolata hogyan alakul a következő 1-2 hetes időszakban. Úgy látom, hogy a másik kapcsolatnak a függvényében, vagy annak a hatására lehetnek itt is akár problémák, viták, de mint ahogy az előbb is mondtam, itt legalábbis a harmadik személy részéről nem tartja elfogadhatónak ezt a kapcsolatnak a folytatását olyan módon, ahogyan eddig volt, és minthogyha ez a gondolatmenet ez kitartana. Nézzük itt a betegséget. Bármennyire is nehéz ezt neki elviselni, és bármennyire is fájdalmas ez a számára, mégis azt érzi, hogy ezen neki muszáj változtatni, tehát a kapcsolatot, ő neki muszáj a kapcsolat szokásrendszerét átalakítani, hogy ne legyen ott bent az a kényszerérzés, hogy de nekem muszáj találkoznom vele. És akkor ez belső átalakítást igényel a részéről mindenképpen, hogy ő ezt meg tudja csinálni. Na, még az utazásra kérnék szépen, hogy itt mit lehet erről tudni. Hát azt lehet tudni, hogy egyébként pedig függetlenül attól, hogy itt milyen nehézségek és problémák vannak, ebben a kapcsolatban testi-lelki szinten, vágyak szintjén is egyre erősebb lesz az elköteleződés, vagy az intenzitás, a mélység, mindegyik igaz, és egyre inkább azt élik meg, hogy összetartoznak. Nem baj, hogy nincsenek együtt, nem baj, hogy külön vannak, hogy anyagi nehézségek vannak, itt semmi sem baj, itt mind a két ember így éli meg, és megint javaslom azoknak, akik esetleg még nem látták, a Szív hídjai 90-es években készült Clint Eastwood és Meryl Streep film, ahol egy különleges szerelemről szól, és érdemes megnézni, mert hát szép is, elgondolkodtató is, és valahol, ha ez így alakul, például ez a kapcsolat, akkor is úgy alakul, mint mondjuk a Szívhídjai, akkor is gyönyörű. Hát én kívánom, hogy mindenkinek jól alakuljanak a dolgai, ha bárki bármelyik részben érintett, vagy ha nem hármas kapcsolatban van, hanem csak úgy megnézte ezt a videót, hogy esetleg mit hall meg benne, mert hogy megint mindenféle is jött közben. Köszönöm, hogyha itt vagytok és megnézitek. Köszönöm, hogyha megírjátok kommentbe,
vagy ha csak sima emojival támogatok, mert nagyon, nagyon jó lenne, hogyha a csatorna több emberhez eljutna, és több mindenkinek serkenteni gondolkodásra, vagy elgondolkodásra a kapcsolatát illetően. Ugyanis, mint ahogy mondtam, hogy nemzedékek óta egy hát nem jó sémát követünk, nem jó mintrát követünk, ezért vannak itt a problémák, és ezek mellett még sokkal nagyobb probléma az, hogy az Istentől eltávolodunk, hogy a Teremtőt nem kellően helyezzük előtérbe az életünkbe. Ez a legnagyobb probléma, és az a legnagyobb problémáinknak a gyökere, ami én igyekszem erről mindig beszélni, hogy ez mennyire fontos, mert úgy gondolom, hogy ez a legfontosabb lenne az életünkben, hogy tudjuk, hogy a láthatatlan világ irányít bennünket. Nem mondom, hogy én mindig így voltam, mindig hittem, mindig volt és erős volt a hitem, és ma, vagy mostanában, vagy az elmúlt néhány évben engem olyan próbára tett, hogy a hitem mondjuk sokszorozódott ahhoz képest, össze sem lehet hasonlítani azzal, amilyen korábban volt, amikor azt hittem, hogy nekem erős a hitem. Ma már tudom, hogy az semmi sem volt ehhez képest, mert már megtapasztaltam azt, hogy nem milyennek kell lenni, mert fogalmam sincs, hogy milyennek kell lenni, de hogy a mostanihoz képest. És tudom, hogy ahogyan én szeretettel gondolok mindenkire, arra is, aki esetleg támad engem, vagy bánt, ez lenne a mindenki számára a jó állapot, mert hogy így nincsen bennem harag senki miatt, és nincsen, csak elfogadás van, és ez olyan jó érzés, és azt kívánnám, hogy mindenki tapasztalja meg. És én úgy gondolom, hogy ez azon keresztül van, hogy az égiek felé irányítjuk a figyelmünket, függetlenül attól, hogy most ki miben hisz, mert aki az univerzumban hisz, az is jó, aki csak simán a láthatatlan világ létezésében hisz, az is jó, csak tudja, hogy van egy valamilyen erő, aki minden létezésünket, minden dolgunkat irányítja, és például a születésünkkor már tudni lehet azt, hogy mivel van dolgunk, benne vannak a horoszkóp képletekben, az, hogy kinek mivel van dolga, és az hányszor kísérletezhet rajta, és ha nem sikerül, akkor milyen lehetőségei vannak, úgyhogy ez mind meg van előre tervezve. Ez nem csak úgy mondom, hanem már egyre inkább látom a saját és az ismerőseim, rokonaim képleteiből, mindből látom az eseményeket úgy előre, mint ahogy itt a kártyákból, csak itt mondjuk a horoszkópnál 10-20 évvel előre is lehet látni. Úgyhogy ilyen különleges világban élünk, csak kár, hogy nem tudunk róla. De köszönöm, hogy ti itt vagytok és meghallgatjátok ezeket a meséimet arról, hogy én mit élek meg a másik dimenziókból, és jó lenne, hogyha ezt mások, vagy még többen hallanák, de az is köszönöm, hogyha lájkoljátok, és akik nincsenek feliratkozva, azok feliratkoznak a csatornára. Ha egyéniben szeretnétek, hogy beszéljünk, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget, és mindjárt ott megtalálhatjátok azokat a linkeket kék színnel jelölve, amire rákattintva akár ki is tudjátok fizetni, akár a blogbejegyzést olvashatjátok, akár az ikerlángról, talán mindenféléről tudtok olvasni. Köszönöm még egyszer, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!